Jó reggelt. Jó reggelt. Oké. Ez én festény. Nem. Gyere, Alexandra. Ingyen. Csinálok valamit. Akkor Csúnya. addig csinálok valamit ennek. Hol a festményem? Az anyag pillanatban. Gyorsan csinálok, igen. Mi ez így? Oké. Mi ez? Felhőben vagyunk? Igen. Mi a fasz? Hát ezért tűntek el a festményeink. Hogy vagyunk mi felhőben? Nem tudom. Jó sikerült a ház, amelyeket csináltuk. Vagy csináltam. Mert én csináltam. Mert a lány addig aludt. Megsegített egy kicsit. Gyere már aludni ki a teraszra, vagyis enni. Nincs otthon, csak répánk meg krumplink. De hála az égnek, hogy van valami kaja. Mert a férfi megeszi minden kaját. Hát kell most a búza. Veszek egy kis búzát. Bocs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Majd mindjárt jövök. Nekem felhő van a fejemed. Jaj! De hülye vagy. Tényleg felhő van a fejemed. Tudom. De hogy? Hát, mert most mondtad. Hát felhő van a fejemed, de hogy? Könnyű. Majd ment. Nem tudom. Akkor miért mondtad, hogy könnyű? Mert azt hittem, hogy könnyű. Arra még szerintem nem vagyok átkozva. El vagy egy francot átkozva, nem is tudsz elátkozni. Ez én csesztem a ágyam elől. Az ágyad mellett. Kivettem belőle az ennivalót. Hey! Elmegyek az árushoz, kifizetem a búzát. A búzát? Nem hallasz jól? De jó. Én megugrok egy bungee jumpingot. Búzát vettem. Igen, búzát szeretnék venni, köszönöm. Tudom már, miért vagyunk felhőtve, gyerekek? Mert aztán meg kell néznem. Fent vagyunk a víz fölött. A víz fölött? De jól hallottad. Hogy lettünk a víz fölött? Szerintem elátkoztak. Ez átkozott? Szerintem meg kell öljem Herobrine-t. De kell intézem Herobrine-t. Majd haladni fogsz, hogyha suliba mész. Egy héttel később. Na basszus, elindítottak Bodybind. És a hívják. Hogy hívják a faszit? Na figyelj magad. Egy héttel később. Na, milyen volt suliban? Jó. Legyél már te is vidámabb. Jó. Olyanak a picsány. Na, meséltek Herobrine-ról neked? Nem. És ki ez a Herobrine? Majd megtudod. Majd megtudod. Van bárány, nem. Mi? A
Az anyád picája előtt, nem is neked mondtam. Csak annyit mondtál, hogy van bárány, és még egy kis hátrány. Nem mondtam ilyesmit. Nem hallasz jól. Van egy kis ennivalónk, most szerem le a kukit. Hogy legyen még több ennivalónk. Ezt nem értem. Majd meg fogod tanulni, ez is csak egy mondás. Remélem meg fogod tanulni, te, kuki. Mit jelent a kuki? Hogy Picsa Juli. Picsa Juli. Picsa Juli. Hülye vagy. Hogy hülye vagy. Én összeszedem minden hóna értékes dolgokat. Szedd csak, hülye. Mi történt? Csináltunk katonáztát. Tudsz egy francot, hülye vagy. Azt jelenti, hogy kapd be a faszomat. Senki nem tudja. Akkor az nagyon rejtélyes dolog lehet, ám. Hülye vagy. Na akkor én most megyek a másik házikóba és összeszedem értékes dolgokat. Csak szerintem betörtek a házikóba. Mert betörtve láttam. Én nem törtem be egy házikóba sem. Csak kérdezem Értékes kukikat. Jaj, de cukityúk! Jaj, hát... Hé, ez a csókoló. Csókoló, pikoló. Azt megöli. Nem mondtam. Megtartom a házat. Júj, tudok repülni! Az nem. Csak hogy elhinném, hinném. Szia, pap! Szia, apa, szia, anyám. A felhőben. Nem? Én nem. Én sem. Értem, így nincs. Hát akkor kezd lesz a seggedből. Én tudok csinálni festményeket. Én megszerezni tudok. Én nem mondom meg, hogy kell festményeket csinálni. Mert van elég dolgom, hogy festményet csináljak. Egy festményet. Nem többet, 5-öt. Megtettem én az összes festményt. Hát 5 van nálam. Te is vettél! Nem vettem, most fogok csinálni magamnak 5 festményt. És én fogom festeni őket. Akkor pisálj be. Kit érdekel? Te, pupi. Mit mondtam? Pupi. Pum, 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 pum. Akkor menjél! Négy festményt csináltam, mert kukit nem tudok, de csinálnám.
Na gyere! Gyere hozzám, megkérem a kezedet, gyere hozzám. Nem is akarlak megkérni. Mert húne vagy. Nem kapsz húsét. Festmény. Nyolc festés. Akkor 8 fót kell szedjek. Alexa! Oui, Alexa! Oké, ennyi volt ebből a videóval, remélem tetszett, én voltam Alex, sziasztok!